Fotoljunk egy A mai videóban elérkeztünk a Minecraft epizódunk második részéhez, ahogy láthatjátok, ott van Chickennek a tege. Úgyhogy itt lesz velünk Chicken is. Hello. És most ugye az előző részben ott tartottunk, hogy mindenki elkezdte saját magának a bázisát építeni. Meg elkezdett odafigyelni a környezetére, és oda jutottunk, hogy én már megépítettem a házam, és Chickennél pedig történtek változások, azokat azonnal meg fogjuk mutatni. Csak én most Amint felértél a bányászásból. Hát amint felértem a bányászásból, igen. Szóval igen. Nekem a szén kéne, mert azt tegnap kibaszottul használtam a 3 stack vasra, amit szereztem. Lehet, hogy hozok, mert nekem is kéne. Hogyha csak találsz fákjára. lávatavat, mert megyek kalandozok egyet. Kalandozzál. Azt majd utána bemutatjuk a házamat. Ja. Mi ott Geci, semmi ecet nem találtam eddig. Két stack, Én kibaszott mélyre követ. mentem le, ott azért voltak dolgok. Lemenjek lentebb? Hát mondjuk Aha. van alapanyagom, nem az, csak nem kéne függőlegesen lefelé ásni. A Minecraft első Ó, szabályás. faszén, mert egy szén. Azt a rohadt mennyi. Bazd meg, befolyt a víz. Befolyt a lukadba? De miért itt van a víz? Ánusz. Pecsenye. És nézd meg mennyi van, nézd meg. Hogy marad itt a víz amúgy? Na. Rohadt tényleg, hogy folyik be? Jó, nem, tudod, most az az új stratégiám, hogy basszus, nincsen új stratégiám. Ki tudsz lépni, hogy aludjak egyet? Persze. Lépek én neked. Itt mehet egy vágás, mert vissza kell hívjalak Viverem, mert a kamerám egy folytába tölt. Másodperc, csak vedd föl. Jó. Na, aludtál? Aha. Ja, akkor jövök vissza. Még mindig nem jó, geci. Egyszer csak jó lesz. Egyszer csak jó lesz az. Kihaltak a falusiak. Ne! Kihaltak, let's go! Ez nem Bazd jó. meg, hát mennyi? Van. Hogy lehet fölfele menni? Ja jó, bazd meg, de hülye vagyok. Most nézd meg mennyi jóság van, erre bazd meg, én azzal töltöm az idő és kémet, hogy én ezt így befalazzam, Jó. befoltozzam, geci, mert... Semmi. Aha. Jó, Találtam majd, egy egész itt majd lesz egy vágás, mert én itt most Jó. szarakodok a földdel, úgyhogy... Én nem tudom, itt a falusító. Szájább, oda menj, oda És menj, geci befolyik oda menj. fölöttem is. Húzz le ide. Anyára. Falusi Imre, jó. Menjünk tovább. Befolyt cső. Ugye cső. Basszus. Befolyt a lukadba a víz. Aha, fölnyúltam. Bazd meg, hát nem lehet izélni, semmit se csinálni, bazzeg, mert befolyik ez a kurva víz ide. Hozzá. Már 16-ot szereztem. Szereztem volna 63-at is, de... Falusi. Hát de bazd meg, valaki megzavar. Hát a kurva anyádat. Hát innen biztos, hogy kijövök, mert... Na figyelj, még te bányásszal, én eddig elmegyek kalandozok. Egyet. Bazd meg! Mibe? Jó, menjünk tovább. El a lovan. 16 Egy darab ló. szét sikerült. Kiszednem. Most azt fogom csinálni, hogy kicsit odén megyek itt be. Itt így. Teszek egy fákját. És elkezdek megint lefele ásni. Nagyon jó. Jó, hát lehet el fogok kopni, és nálam nincsen fa. Itt meg semmi érc nincs. Csak andezit. Vagy mi ez? Andezit. Ja, andezit. Andezit nem árt, csak nincsen rá szükségem. Na menjünk lentebb tovább.
Bassza meg! Hallod? Én befostam most nagyon. Amúgy az otthon koordinátáját, azt tudjuk? Persze, hallod? Ások lefele, nem függőlegesen, hanem ugye az a 2 blokkos, és leesek egy geci nagy bányába. Az jó. Te Ott hol már lehet vagy? jártam, itt Te itt már jártál, itt van fákja. Neked is ott van balalul a fejünk. Mi? Neked is a képernyődön balalul ott van a Discord. Nincs, nekem nincs. Mi Az neked? jó. Nekem itt van. Ezt hogy lehet kikapcsolni? Nem tudom, én most egyelőre ott tartok, hogy leestem egy kurva nagy bányába. Ha én innen kiutok egy pár cuccal, mert most már azért van 20 nyersezem, meg 17 szenem. Még mindig kéne pár cucc, mert csöves vagyok. Ja de bazd meg! Bazd meg! Creeper. Tehát... Jó. El fog kopni a csákányom, úgyhogy valószínűleg ennek a hadjáratnak vége lesz. Nem baj, legalább követ sikerült szedni. Még jó, hogy volt HP-m, hallod, amúgy meg meghaltam volna. Azt a geci láva. Hát nekem ez kell, hát én oda megyek is. Hallod? El fogok kopni. Nagyon. Ketten voltál, én addig itt harcoltam a mobokkal. Hát a faszomat. Már innen csacsi geszi. Nem a faszomba. Nem ugrottál, mert hülye a csacsi. Hülye geci. Ez nagyon mesterségesnek néz ki, úgyhogy én ezt most itt beépítegetem. Na látod? Most tudnék sprintelni, hogyha lenne kajám. Búzából meg van 2 darabom. Nagyon max. Na, visszatértem 5 darab. 15 földdel. 64, 32, 64, 64. Rengeteg kővel, zúzott mépalával. Nyers vassal, amit most szépen ki fogunk égetni. De mivel? Ja, itt van a szén. Azt elosztjuk. 6 darab. Így nem tudom mennyi szén fog kelleni, de hopp, itt van még vasrúd. Tölgyfa lépcső, nagyon jó. Itt van még 6 darab vas, tölgyfa lépcső. Rohadt húst, azt biztos, hogy meg nem eszem. Nyilván. Sivatag. Csont. Ja, nem, ez csak egy kis része. Fuck you. Teknős! Hát bazd meg, honnan szerezek cuccot? Fogok csinálni egy nagy búzaveteményest, és azt fogom... Tehát egy kurva nagy búzaveteményest fogok csinálni, ameddig tudok csinálni egy szalmablokk. Ja, nem kell nekem szalmablokk. Mi kell nekem? Kapa. Hát teknős. Kapa fog. Teknős. Bazd meg, hogy Olgi. nincs elég, hát... Ah. Most komoly, bazd meg. Egy darab botom van. Egy. Jó, én most megyek vissza. Hát ilyen létezik szerinted? 2 bot kéne, ugye a kapához nekem egy van, és nincsen fám se. Mehetek fát passzni. De fejszom úgy is. Nagyon jó. Ja, és kajám sincs, hogy tudjak sprintelni. Ennek a háznak tök jó kis tölgyoldalai vannak. Ugye mivel kihaltak a falusiak, ezért nagyon már nincs értelme a házuk megtartásának, szóval én azt mondom, hogy... Annyira mondjuk én nem örülök neki, hogy kihaltak a falusiak. Hát kellett volna szaporítani őket. Egyet mondjuk befogtam. Nézd azért körbe, hogy van-e még a faluban. Jó, rendben, körbenézek. Remélem azért nem haltak ki, mert jó lenne őket szaporítani, mert valamelyiknél van jó deal, valamelyiknél nincsen jó deal. Ja. 21, 24, oké. Van egy stack és 20 darab csöcsöm. Van répa! Van 7 répám, bazd meg! Van 8 répám!
Meg van búzám is. Meg búza magam is. Ennek is örülök. Vizes vödör! Azt kéne csinálni, bazd meg, de hülye vagyok. Ezt a répát megeszem. Neked már van vizes vödröd? Akkor jó, most én is csinálok egyet. Kettőt vagy egyet csinálok? Csinálok kettőt, figyelj. Legyen azért nálam. Jó, ezt a kettőt meg amúgy is arra fogom használni, hogy... 3, van 12 botom, abból nekem most 2-re lesz szükségem, szóval ez így mind jöhet ide. Alapanyagok, az meg mehet, ez nagyon jó. Az hol maradt? Ja, itt van, jó. Megcsinálom a kapát. Most az kelleni fog nekem. Kéne tölgyfarönk, de nem baj, hogyha nincs, mert akkor... hát akkor ezzel a 14 tölgyeszkával fogom megcsinálni, meg a 16 földdel. Jó van, az is jó lesz. Hova csinálom a veteményt? Szerintem ide fogom így a házam mellé, hogy... így. 1, 2, 3, 4. Hogy van ott lent a veteményes? Az is kiáll a földből. Körbeépítsem szerint ez? Hát nem, én beépítem a földbe. Viszont én ahhoz fogom alkalmazni, hogy 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Bazd meg! Úgyhogy már nem élnek a falusiak, akkor már el is költözhetnénk onnan. Hát, hogy Meg érted, el büdös is szar helye. költözhetnénk onnan? Nem tudom, én el fogok onnan költözni, annyi kanyom... Jaj! Vagy mi az? Takarjuk be őket, ha már én ideépítettem a házamat, ami rengeteg időbe telt, akkor miért költöznénk el? Most, de ez... stratégiát próbáljunk meg kitalálni, hogy itt megcsináljuk jól az életünket, aztán lesz, ami lesz. Nem kell mindig egyből elköltözni, nem jó taktika. Jó, hát ez most így épp, hogy ide fért, viszont nekem még kéne egy kis, hát... mondjuk répával úgyse akarok olyan sokat, az a lényeg, hogy ne érjenek össze. 3, 1, 2, 3... így nekem ennyi bőven elég lesz répára. Szuper. Így én el is vagyok így simán. Jó. És ült eddig ki. Jó. 8 nyers rezet még meghagyok, mehet be ide, meg ez is mehet ide. Mehet ide, ez meg ez. Jó, búza is. 3 búzám van, abból tudok csinálni 1 darab kenyeret. Szuper. Legalább nem döglök éhen. Na hát figyelj, te ha akarod, akkor költözzel, csak ne annyira messze. Mondjuk amúgy ennek nagyon nincs értelme, hogy megépítetted a bázist, és már egyből el is költözöl. Találtam jobb helyet. És nagyon messze van innen? Nem tudom, hogy pár 100 blokk. Jaj, nem mész ki. Akkor már nem leszünk szomszédok, gondolom. Bazd meg. Akkor mutasd meg azt a helyet. Abba az irányba jó lesz. Ó, bazd meg. Fogod tudni, hogy merre van a falu? Persze. Vagy tudod, mit kéne csinálni? Egy ilyen szállítórendszert, vagy valami ilyesmit. Hogy könnyen oda tudjuk egymáshoz juttatni a cuccokat, mert rohadt messze leszünk. Én maradok itt szerintem. Felbontom a falut, azt szerintem még annyit csináljunk meg, hogy felbontjuk a falut, tehát hogy alapanyagokra, mindenre, mert ugye kihaltak a falusiak. Megnéztem, és egy falusi nincsen. Úgyhogy bontsuk fel a falut alapanyagokra, elosztjuk az alapanyagot, azt megy mindenki a dolgára. Csak ne annyira messze. Szedek vizet, még az fontos, a víz. Hülye vagyok, mert ezt közben öntözni kéne. Az meg! Nem kell öntözni, szarok rá. Kell még innen láva, az fix. Mert itt vannak jó alapanyagok, nem tudom, te felbontod a falut? Vagy hagyjuk így?
Mi legyen? Keci, ez aztán így jó, bazd meg. Esteledik ilyen hamar. Mi van még? Hoppá. Alszok egyet. Ja. Én is. Jó, ez megvan. Mit akartam megcsinálni? Húzamagot kéne még azokból szerezni, ha van. Komposztáló is kéne, úgyhogy azt is viszek. 2. Anyádat. Tudod ki a faszomnak potyogjál, te buzi. Na, akkor felbontjuk a falut? Így vár, attól függ, hogyha itt felbontjuk az egész falut, meg ezt a kibaszott nagy lukat itt betömjük, akkor maradok. Figyelj, betömhetjük a lukat, de akkor a felszín, tehát csak akkor legyen egy kurva nagy területünk, és akkor azzal elkezdünk egy mezőgazdaságot. Megmondom neked, hány falusi van összesen. 0. Egy nekem van még. Egy falusim. Egy darab falusi van a faluba. Úgyhogy szerintem... Ott a faluban van egy? Egy darab, aha. Neked van Azt fog be. Aha, egy darab, ami ott van a sziklán, és semmit nem tud. Nem baj. Jó, hát akkor hozd el. 2 falusi van. Nincsen annyira kihalva, de már nagyon nincsen vasgólem se semmi. Ott megy egy ilyen kalapos csöves. Azt nézd meg, én addig itt leszedem a termésüket. Azt a kurva mennyi mindent kaptunk. Búzamag is jöhet. A kurva anyádat. Csontliszt. Mi ez, festék? Csontliszt. Na. Szuper. Itt behozom a falusit. Az egyiket. Jó, akkor azt hozd be. Bontsuk fel a Itt falut. teszek ebbe a lukba. Bontsuk fel a Ja, falut. fasz! Mi van? Elsüllyedt a csóna! Az komoly. Bontsuk fel a falut, és az alapanyagokat akkor osszuk ketté. Megbeszéljük, hogy kinek mennyiből Van és ez a mi van. gyökér? De ez a gyökér, ez miért megy el? Ne menj el, ne menj el, ne menj el, ne menj el! És ugye itt ezt a kurva nagy kanyont be fogjuk tömni. Bele És lehet ülni, falusi. És itt lesz egy rohadt nagy síkság, ugye. Na most azon mi mit akarunk kezdeni majd? Nem tudom. Valami mezőgazdaság, vagy mi? Nagy farmot kéne odaépíteni középre, nem? Lehet. Egy komposztálót kiviszek azért, hogy legyen, az jöhet ide. Akkor egy komposztálót teszek, akkor ide mondjuk. Jó. És azt mondom, hogy ott azt kikapálom. Mehet rá ez. Na, ezeket leszedem, mert itt középre kéne víz. Nagyon. Hát akkor figyelj már. Én itt megfogom magam. Éppen a falusi szaporítót csinálom. Ja, ide? De lentre. Jó, akkor majd betömjük, és itt lesz egy rohadt nagy ilyen feketeség, ezt majd kifákjázzuk, és akkor itt lesz majd még lent valami. Majd meglátjuk. Csak most csináld meg oda. Itt lesznek az ilyen farmok, ugye a betömött résznél. Itt legyenek a farmok. Vasfarm, gyöngyvérfarm, ilyenek. Jó. Erre középre rakom, akkor... Vagy baszakodjak még ezzel, hogy full legyen? Nem jut mindenhova elég víz, kielégítő.
Megkeresem az utolsó falusit. Falusi! Szétkúrom a Falus munkát, gyöngyvér! ide. Jaj, bocs. Nem tudom, hogy vagy vele, ezt most így videón kívül mondom, hogy lehet, hogy most ez nem lesz egy olyan hosszú rész, mint az előző. Jó. Aztán még videón kívül folytatjuk a Minecraftot. Jó. Szuper, itt leízes. Nagyon jó, jön az utolsó falusi is. Az meg. Jó, speed. Ó. Nem igaz, hogy erre a hosszúságra 2 vödörvíz nem volt elég. Na végre már. Most csináltam végtelen vizet, ugye? Nyernyegsz? Igen. Most csináltam végtelen vizet. Jó, ezek itt nőnek. Még ezt a komposztálót én innen kiszedem, hoppá. Jó. Mit lesznek a falusiek itt benne? Jó, ez megvan. A maradékot azt szépen fogom. Lábás vödör jöhet ide be, sima vödör jöhet ide be. Vödrök. Nem vödrök, menjenek másikba. Jó, ide jön a Rajzoltam egy tévet ide. Jó, a többi minden mehet ide. Hát ez is blokknak számít végül is. Ez a komposztáló, szóval én ezt ide teszem. Yeah. Na, ha benne vagy, akkor én azt mondom, kezdjük el a munkálatokat. Hozzál csákányt, hozzá meg baltát, és az elég. Mindjárt azok fát, az nekem nem kell. Nekem vasra kell. És mindenből 2 csinálj, mert úgy néz ki, hogy sokáig oda leszünk. Még egy ilyet. Úgy. Én csináltam 2 vascsákányt, 2 baltát, szóval nem fogok kifogyni. Még bőven van vasam is. Kaja, az jó lenne. Cékla az mennyire? Cékla sem mennyire nem hízla. Na, hol vagy? Bázisom éppen enchantolót meg izét csinálok. Ja, enchantolsz? A portált. Aha. Segítek a portába. Megnézem, mit csinálsz. Addig még nem kezdem el. Oda rakom a portált, nézd ide. Majd ide a 2 közötti részre, nem? Hát egyenlőre ide, azt majd átrakjuk oda. Hát de hogy rakod át? Van gyémánt csákányod? Még ki tudod Igen. szedni az obszidiánt? Van gyémánt csákányom, azzal mentem el szedni is. Nekem úgy jó. Hoppá. Jó. Na, nézzek milyen világot, vagy milyen Ja, nevet azt megnézem kapunk. én is. Fél év ilyenkor mire át... Ó. Hát... Nem tudom. Már találtam is aranyat. Ezt kiszedem. Találtam aranyat, aranyrögöt. Aranyrög. Itt van 2 bajom egymás mellett. Jövök Medőreket vissza. is szedek. Én kvarcot szedek. Én is Ez az találtam. új nether, akkor egy fos, Bazzeg, hogy itt vannak a ennyit piglinek. Találtam kvarcot. Hát leesett, bazd meg. Geci! Nem merek leásni. Alattunk. De bazd meg, itt van egy csomó kvarc, érted? És nem tudom kiszedni onnan.
Mert itt van alattunk egy rohadt, vagy alattam egy rohadt nagy szakadék. Nem tudom... Nézd már meg mennyi kvarc van itt, bazd meg, hát nem tudom kiszedni őket. Ezt itt be kéne foltozni mind a faszba. Szoptatón a láva. Jó? Mehet tovább, mehet tovább. Jó? Gyere. Ez kurva veszélyes amúgy, de nem baj. Jó, így. Menjünk tovább. Jó, ezt is befoltozom. Felhők fölött fekszem, rózsaszín Napszemüvegben bíborköd a csöcsöm fölött. Kipróbálom a halott anyádnak a belit, bazd meg. A faszomat, te köcsög. Jó. Mennyi kvarcod van neked? Nem tudom, mert félztek. Nekem 17. És mit kell belőle csinálni? Kvarcblokkot vagy mi? Csak szedem. Majd, hogyha egyszer talán kell. Ó, itt is van kvarc. Mondjuk most szerintem menjünk vissza a rendes világba. Már 10. szinten vagyok. Köszi kvarcok. Köszi. Ez megvan. Közben megyek. Közben én addig itt ásogatok, mert... Kapíték valami. Itt van egy kurva nagy szakadék. Van itt ilyen agresszív cigány, aki nekem fog jönni, mert nincs nálam arany. Nálam csak rög. Hopp, itt is van arany. Majdnem leestem a szakadékba. Ne kezdj el a portál alatt ásni, mert egy darab blokk vastag a föld. Ne kezdj el majd ásni. Mondasz egy portál koordinátát? Persze. Írd le chatre. Magasságot is. Oké, pillanat, csak közben itt ások. Megjönnek rám. 8-an. Kvarc megint találtam. Mondom. Magasság is kell? Ha mennyit az F3-as T betűnél fölírod. Jó, nagyon jó. Blokk az... Blokk az kérlek szépen mínusz 19,85 10. Ez a blokk. Az... Ne a blokk, az XY. Tudom, de a blokk az a magasság. Azt hiszem. Nem, az XY az a magasság. Jó, a középső. 18,825. És a per az a magasság neked. Az első ugye a koordináta. Másik ez a 8. Az első a szélesség, második magasság, Azt is a küldök. harmadik meg a hosszúság. 5. Jó, így. Szélesség, magasság, tessék. Jó, ott a Tal. Kutat azt majd teszek oda én is, mert az nekem is kell. Kút. Majd megépítem én is saját magamnak. És még annyit akartam mondani ehhez a falu felbontáshoz, hozzáfűzni, hogy itt van egy csengő, egy harang. Ezt elvisszük. Na, hát Jó. Most mesélem a többieknek, hogy fel kell ugye bontani a falut. Pedig nem készültünk ezzel. Vassza meg! Jó. Mi a faszért kerültem ide? Hova? Ja, meg tudom hol vagyok, jó, szuper. Na, tehát az a lényeg, hogy
a falu, hát az valószínűleg teljes mértékben el fog tűnni, tehát nem lesz maradék a falunak semmi. Az még én nem látom már. Hát elöntötte az árafalut, bassza meg. Melyik a kiinduló rész? Az, jó lesz. Jó, ott a Nether portál, fasza. Jó. Jó, ó, itt van még kemence is. Na. A kovács szerintem az egyik legjobb dolog, amit fel lehet bontani. Azon kívül, hogy rám tud baszódni a láva. Ugye ebben van egy lába. Úgyhogy ebből bele fogok tenni 2 blokkot. És ugye ebből már el is tűnt a lába. Rácsot is vihetünk, bár mondjuk nagyon nem fogja megérni, mert én nem használom. Majd lehet Chickennek odaadom. Neked kell rács? Nem se kell rács. Nem. Jó, akkor majd valami lesz vele. Most egyelőre Mi lett itt a répámmal? Milyen répáddal? Az utolsó sor az ki van bassza. Az komoly. Én 10 év falunál vagyok. Izé tudja kibaszni, az a lámás falusi. Azt ki tudja baszni onnan. Meg tudnak lopni. Majd segítesz akkor a falu felbontásba? Aha. A alapanyagot meg elfelezzük a kettőt. Mind a Van ez a kettő. gecis könyv, jöjjön. Geci, hát mire ezt én megcsinálom? Megcsináljuk. Könyv itt van. Együtt egy ház meg lesz Enchantoló. 2 perc alatt nagyjából, de van vagy 20 ház ebbe a faluba, tehát nagy falut kaptunk. Kell nekem cukornád. Az van, várj, az van, arra most jöttem rá. Jó, hát szedtünk már rengeteg mindent, itt a láda is, azt majd szerintem fog neked kelleni. Cukornád, ez az. Jó. Innentől jön a fa része. Mi a fasz keres itt még egy csacsi? Nem muszáj az összes falut felbontani, mert még... Ja, még az állatokat oda áthozzuk, mert most ugye még felbontjuk a falut. És még Akkor lehetőleg... én megyek állatokért, jó? Jó, Amíg te az... bontod a falut, én hozok állatokat. Azokat próbáld meghozni. De nem egyedül kéne bontsam a falut, mert rohadt nagy. És mire én ezt egyedül megcsinálom, az örökké valóság. Meg tudsz jönni kicsit segíteni? Nem Most akarom az van. egész falut felbontani. Csak hát nem is rosszat akarok a falunak, csak el akarom önteni, mert igazából, hogy kihaltak a falusiak, nagyon nincs értelme a házaknak. Ha van puskaporod felőlem, a TNT is jó megoldás. Van puskaporom. Jó, nekem meg van homokom. Felőlem a TNT is jó megoldás. Adsz 3x6 18 homokat tudsz adni. Persze. És akkor a TNT-vel Akkor- megoldunk mindent, jó? Mert nekem ez nem lesz kedvem. Itt a falu legszélén lévő 2 ház, itt ebben még élnek falusiak, de innen az állatokat kell csak elhozni. Itt a kovács az, Ja, ami- én azokat az állatokat akarom idehozni. Jó, azokat hozd el, meg itt van a kovács. Azt is majd fel kell bontani, mert abban is van ám kő. El fogjuk önteni a falut valószínűleg, itt ebből nagy tenger lesz itt. És be fogjuk falazni ezt a kanyont, mert az, hogy így nem tudunk közlekedni meg semmi, az nagyon rossz. Az nagyon nem jó nekünk. Passza, meg majdnem leestem. Ide tudod Jövök. hozni a homokokat? 18 homokat ide tudsz hozni? Ja, jó. Jövök. Van, Jézusom, nagyon sok mindenem van. Kell föld. Szuper. Berakom gyorsan az alapanyagokat. Kemence. Hát a föld az mehet. Csiszoló kőlap, zúzott kőfal. A lap az maradhat. A lépcső nem kell. Ez kell, ez kell.
kell. Jó, vasrács az majd valamikor jól jöhet. Többi az mehet ide be. Jó, és akkor ezt a tölgyfarönköt ezt gyorsan kikraftolom. 52 darab fára. Jó, beindult az állomány, akkor mennyi homokot kérsz? 9 darabon van. És mennyi kell? 18 duplája. Nem vagy ezt az idején megszedek akkor eddig. Ne, hagyjad, megszexelem. Nem, itt vagyok fenn a tengernél. Nem baj, megcsinálom én. Vagy csinálod akkor? Imi homok, aha. Jó, várj, akkor hol Homok. találkozzunk? És hánykor? Bassza meg! Jó. Megyek a helyedre, Hákúdra. Csak 7 darab homok kell. Jó. Nekem 7-es, 9 mint a van. Ronaldo ez a száma. Csak annyit Ja, itt vagy. tök. Kerestelek lent, akkor odaadom. Azt hittem lent vagy. Köszi. Jó, nincs mit. Segítsek, akkor segítesz a befoltozásba, léci. Aha. Ó, akkor az lesz, hogy... Hát figyelj, földdel oldjuk meg, vagy mivel? Szia! Azt mondta, egy óra azt jön. Hozott húst. Aha, fölhozatta velem. Fölhozatta velem. Azt mondta, hogy egy óra azt jön. A hajasztóba. TNT, hogy készítem TNT? Ja! Ja, hogy ennyi ja, hogy 5 puskapor kell egyhez. Ja, bocs. Tapu azt mondta, rakjam be. Van egy Neked egész van- TNT-m, ha kell, gyere. Jó, csak egy, ugye? Igen, mert 5 puskapor kell egyhez, és 4 darabon maradt. Jó, Vár, aludjunk egyet. bár, jó. Messze vagyok az otthontól, kilépek addig. Na, tudsz szedni egy kovakövet addig? Azt hiszem, ja, igen. Aludtál? Aludtam, gyere vissza. Jó, akkor jövök vissza. Itt lesz a kovakő. Gyere. Kösz. Jó. Na, melyik házat Milyen? robbantsam föl? A legnagyobbat? Aha, nagyobb kovácsot, meg ezeket. Jó. Mi ott tökömet akartam? Ja, állatoknak helyet. Itt van egy nagyon nagy ház, szerintem ezt fogom felrobbantani, mert ebben van a legtöbb alapanyag, beteszem ide a közepére. Hát a fele felrobbant. Úgyhogy jó. Jó. Hát azért jött egy pár cucc, na, nem kevés. Van itt zúzott kő is, meg minden. Szóval, ja. Jó, akkor... Ezt még akkor le kell szedni csákánnyal. Gyertek, malacok! Neked majd tudsz szedni tehenet meg ilyeneket? Majd oda kanyon helyére. Ott majd csináljunk egy ilyen nagy farmot, nem? Egy ilyen kvalitát. Gyere be, malac! Malac! Jó, szerinted jó, hogyha ennyi idős lesz a Minecraft rész? Nem tudom. 1 óra, 1 perc most. És azt még meg is kell vágjam. Bam. Hát nagyon nem is beszélünk a videóba semmi, úgyhogy... Szerintem itt legyen a vége. Várjál? Mondjad. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Az egyek is a kurva jönnek. Jó, akkor leállítom a videót, csak akkor oda megyek. A Jó. házamhoz. Jaj, jó sok alapanyagot szedtünk. Azok tehenet. Jó. Na, srácok, én köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Igen, léci. Chickennel köszönjük szépen a figyelmeteket. Jaja. Hamarosan jön a következő epizód, amiben most már egész izgalmas dolgok is lesznek.
Várjátok csak ki nyugodtan a végét. Na, köszönjük szépen a figyelmet. Itt Bucket volt és Chicken. Sziasztok! Jó.